Tedd le akkor, közé. Nád a házam teteje, rászállott a cinnege, és le róla cinnege, leszakad a teteje. Ha leszakad, mi lesz vége? Sárga lábú cinnege, és leróla cinnege, leszakad a teteje. És még egyszer mutogassuk el is. Gyere, tedd le, és akkor mutogass. Te énekelsz, jó? Oké. Nád a házam teteje, rászállott a... Na, énekelj! Mit csináltam a kezembe? Mit csináltál?